Sziasztok! Ez egy fajta nehéz bejelentés számomra, ugyanis nem akartam feltétlenül ezzel foglalkozni, viszont úgy érzem, hogy van egy olyan követőtáborom, akikből vannak olyan emberek, akiknek érdemes szólni ezzel a témával kapcsolatban. Óckodtam attól, hogy bármikor bármilyen szintű politikai dologgal foglalkozzak, ám az én életemnek a szerves részét képezi, mert benne van az ember mindennapjaiba, és úgy érzem, hogy az előválasztáson van egy lehetőség. Leváltani azt a kormányt, aki tudatosan uszítja propagandával, meg undorító dolgokkal egymásnak az embereket, tudatosan igyekszik butítani, vagy nem elegendő információt adni például az iskolákban arról, hogy az emberek nyitott szemmel járjanak és gondolkodjanak. Úgy érzem, hogy lehet egy sokkal faszább, komfortosabb, vagy fogalmazhatok úgy is, hogy nyugatiasabb Magyarországot teremteni, ami mindenkinek a jobb létét eredményezné, de nem is ez a lényeg, hanem a gyűlölet eltűnne